Daki ellen, kamikaze résznap színeiben. Azon rendje Suzy! És a 954-es Honda Fireblade, kamikaze résznap színeiben, Daki Stalojevic. 10-5. Ő volt a gyorsabb a Hondával. Jönnek a brutális VW Käferek! Alles 2 VW Käfer 2,3. Na nézzük, melyik bogár lesz a gyorsabb, mindkettő 2-3-as boxermotoros. A sárga 12-7-et tud, az ezüst 12-2-t. Nézzük, melyik lesz a gyorsabb. De jól néznek ezek a boxermotorok. Rendesen szép, Stofi.